can rock your body right. Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a legújabb videóban. Most egy kis Robloxot fogunk játszani, holnap pedig Tokaboka Újsoriának hozom az első részét. Tudjátok, aki látta a shorts videómat, az tudja, hogy fogom játszani és miért Újsori. Na de most gondoltam ezt a Betty Nurserit, nem tudom kiolvasni, de igen, ezt fogjuk lejátszani. Szóval, jaj, így. Jaj, tudom, hogy most ezt elmondom gyorsan, amíg itt vagyok, hogy tudom, nem volt nagyon videó most így a téli szünet alatt, sőt, alig ha volt, inkább shorts videók. Az egyik ok az, hogy örültem, hogy egy kicsit tudtam pihenni, és nem, ez nem a ti hibátok, hanem természetesen a suli. Illetve, hát nem tudom, letöltöttem a CapCutot, és kipróbáltam, és azért csináltam a legtöbbször shorts videót, de ezt most már hagyjuk, úgyhogy tényleg kezdjünk bele az óbiba. De igen, ezt fogom nyomni, bla bla bla. Közben mit néz itt ez az ónéni, vagy ez ónéni? Jaj, kicsit laggoltam. Meg lehet így pacsingolni, és így megrázza a fejét, hát ez valami vicc, jaj. Csak közben a Messenger csokba írogatnak, de ezt hagyjuk. Ott a fejem, és ötöst kaptam. De te akarodj már. Szóval ott a fejem, és ötöst kaptam. Na, itt vagyok. Szóval, ja. Na, hol is tartottam? Igen, azon az ajtón ugye nem lehet bemenni. Amúgy írjátok meg komolyan, mi újság veletek, már egy ideje csak shorts videókat csinálok, és ígérem, hogy most lehet, hogy azt fogjátok gondolni, hogy jó, nem most téli szünetbe csináltál többet, nem minden. Már, és hogy iskolában meg nem lesz időd rá, mert minden. Hétvégente talán megpróbálok, mint nem tudom, de nem biztos. A lényeg, hogy most tudok, és ja. Na de már itt vagyunk, és ott egy telefon. Akarok. Jaj, bocsánat. Egyetek már innen. Csak a csoport, ez szépen. Na és most le kell essek ahhoz. Fú. Hülye játék. És most, itt vagyok. Vagy hol vagyok? Hol vagyok, te jó ég? Na mindegy. Menjünk itt tovább. Most már értem, hogy hol vagyok. Rendítsek, akkor itt ezt meg kell nyomni. Írjátok meg kommentben, hogy milyen játékkal játszak még amúgy itt Robloxon belül, akármi lehet az. Vagy azt is írjátok meg, hogy ti mivel játszottatok eddig, és szerintem azok közül is próbálok ki játékot. Végre. Amúgy ez jó játéknak tűnik már most. Főleg, ha nem eslik le egyfolytában. Na, végre. Ott a progress-nál lehet látni, hogy mindjárt ki-vissza. Lip. Azt hittem ez láva, de nem. Úgy tök szép ez a festés. Vagy hát, hogy kiakítja a szemem, az oké, de amúgy most elkezd kergetni? Jesszusom, mi ez a futás? Nem volt esi órákon, folyton hiányzott. Mint én. Én is egyfolyt, de nem itt voltunk az előbb. Vagy volt, de fog. Jó, ez. Szeretem, de azt tudom hova kell. Ja. Drop-e. Ha Dick, de mi ez? Na, úgy ott maradsz. Oké, azt a gombot elvileg. Basszus! Komolyan! Soha nem nyomok meg most semmilyen gombot. Jaj. Tedd már le! Léci!
Úgy bagolj bele. Ez engem pontosan nem érdekel. Így, mi? Ó, nincsen tévé. Majdnem azt mondtam, hogy nagy. De miért kell minden ilyen izéhez ilyen izé? Na, azt jól megoszontam, de értitek. Lebeg a kocka. Takarodj már! Szóval lebeg a kocka. Az a gyerek is lebeg, legjobb. De mit csinálsz? Te... Fú, miért kell szétrombolni a váramat? De komolyan. De úgy van, azt is lögdös, de persze, mintha megengedtem volna. Jaj. Mintha megengedtem volna, de nem. De, fú, direkt csinálja. Takarodjál már, hát komolyan mondom. Így élni, gyerekek. Na, így verd le. Belebagod. Ezt nem láttátok. De! Ne! Ne sémál le. Ott, de rezeg ez a gettem. Bocs, hogy ennyire csúnyán beszélek. Nagyon csak vicceltem. Vagy hogy nem azt vicceltem, hogy bocs, hogy csúnyán beszélek. Ja. Direkt csinálja velem! Maradjál már ott, létszik! Köszönöm. És ezt is... Ha én ezt... Szia! Lebegjél csak. Amúgy csak nekem bagolt be tuti. Az komoly volt. Na, a tornaterem. Ez nem is tornaterem. A tornaterem visszatér. De ne! Csak ettek el ukrálják. Hát ez mondjuk nem volt hosszú. Amúgy 10 olyan telefont kell gyűjteni, és eddig még csak ezzel együtt 3 találtam. De ahogy látom, ott a 4. Eddig full vak voltál, szerintem, vagy tényleg nem volt. És innen ja. De te, fú. La. Nagyon szép. De azt a telefont azt kellett volna valahogy átizélni. Csak kérdezem. Komolyan? Nem. Ide is vagyok egy szívőjében. Direkt szivatnak is. Komolyan mondom, hogy direkt szivatnak. Aha. Értem. Hogy? Jó, hosszú lézer, esetleg még többet nem akartatok volna ide rakni? Na jó. Örülök, hogy ezzel akartam. Menjének jönnek az Istenem! Neki mentem az ajtónak. Amúgy ez valóságban is igaz, hogy neki megyek az ajtónak, de azt hagyjuk. És hol a ott a telefon. Alakíthattok volna idén kis bunkert. Én azt csináltam volna. És hát nem, de valóságban igen. Dickennek van popája. Nem férje vagy mi. Nem is arra lő, ahova én akar. Álljál meg. Álljál meg, és te fingjál. Köszi. Meg. Nem, ezt így kell nézni. Hopp. De Hopp. Na mi van? Na mi van? Jaj, dögöljél már meg. Jaj. Direkt nem odalő. Hát nem én voltam. Megkérdezhetem, hogy amúgy ez egy óvoda, egy suli, vagy mi ez?
Ez egy B betű. Put the correct letters on a pinboard. Oké, hát biztos. Egy többé. És ezt ide hozzuk. Úgy. Ja, meg kell keresni ezeket a számokat. Na, a betűket! Úgy, oda. Milyen nehéz volt. És oda. Oké. És kinyílt a másik ajtó. Ott egy telefon. Már csak 5 kell a 10. Ez amúgy mi van, ha azokat begyűjtöm? És innen hogyan tovább? Aha, most már meg vagyok. Hogy ez műfű? Műfű. Na, végre. Amúgy ebbe mi folyik? Víz? Vagy olaj? Vagy mi? De miért van mindenhol szivárvány festve arra a falra? Na, majdnem csúnya. Mondom, de nem. Úgy már 11 percen megy a videó. És még azóta se történt nagyon semmi. És ezt meg kell, hogy nyomjam? Meg kell, hogy nyomjam, de ha megdöglök, én meghalok. Vagy hát ez így van. Ez nem nyílt ki. Na, itt vagyok. De már de hányszor kell még megnyomni ezt a rohadt gombot? Igen. Most már nem állunk meg. Nem állunk meg. Ja, hogy ezért kinyílt. Aha. De ez most... Hogy odáig el kell menni. Jó, hát... én hülye vagyok. Oké, hát ezt szerintem mindenki tudta. Vagy nem az, hogy ezt hogy kell csinálni, hanem hogy én hülye vagyok. Nem, amúgy csak vicceltem, de... úgy tűnik, hogy nem értek ezekhez a logikai játékokhoz. De hogy nem törik el a lábam? Istenem, valóságban úgy értélem, mint a kutat. Bocsánat, csak elsítottam. Úgy írjátok meg kommentbe, hogy ti várjátok a sulit. Spoiler, most nem spoiler, de én nem. És hát a barátokat igen, meg az osztálytársakat, de a tanulást azt nagyon nem. Tehát, hogy azt azért nem. No! És komolyan, jó, oké. De jó. Komolyan? Hogy merted velem ezt csinálni? Op. Yeah. Meg egyszer szerintem fogok meg storytime-os videót is csinálni, de nem tudom. Mert valaki kérte az egyik videón nála, megért, akkor majd legyen, és hát persze én értetek bármit, szóval, ja. De hogy? Milyen karatéval leizélem már? Progress. Nem mondom ki, mert hogy mindenkit felidegesítene, és már itt hagyna a videót, szóval... De szerintem értitek. Ja, akkor most az ilyen sárga gombokat nem nyomjuk meg, ezt erre már rájöttem. Nem ezt akartam. Mindegy. Ne, szegény! Na, ezt akartam. Hogy merted ezt csinálni az én kis... Mindenki elnyhet ezt az egyet. Nem szóltam. Hát...
senki nem számított rá. Legalábbis én nem. Nem baj, akkor is ezt az egyet fogom hurcolászni. Én hülye! Hát nem is oda kell rakni, de hülye vagyok. És ezért fog minél hosszabbra izélni a videó. Nagyon jó. Bocsi, ha hosszú lesz, de nem valami olyan logikai tudásom, ahogy láthatjátok. Ahogy láthatjátok. Szerintem azt megcsinálom, és jövök. Nagyon nehezen sikerült levigyem. Úgyhogy, ja, nem tudom mennyi van még a pályából, de már vagy 16 percen megy a videó. Hát igen. Én hülye, nem figyeltem. De kipontottam a szordok. Jaj. Na, szóval. De komolyan neki pattanok. Na végre. Mennyien lesz még? Mely, ennyire bele vannak zúgba az ilyenekbe? Valamit, hogy minden játékban van ilyen szellő, de eddig ebbe van a legtöbb. Dick. Na, mindjárt leviszem. Na, tovább jutottam. Nézzük, mi van itt, mindjárt leviszem az egész játékot. Mit kellett volna csináljak amúgy? Ja, van itt ilyen tej, babaitóka. De szóval ott tartottam, hogy ezt levisszük, és ilyen lángok jönnek ki a lábamból. Most már nem jönnek ki lángok a lábamból, de gyors vagyok. Nem áll. Megjelölje benne. Na, még itt is ilyen gyors vagyok. Azt mondja, mi bamba? Bocsi, de közben meg is több. Na, mindegy. Itt is vagyok. Közben komolyan az elejére vitt vissza majdnem. Az szép. Az nagyon szép. Jaj. Matika, mi van? És vége is. Mi volt ez a zöld? Ja, kiböfögtem. Értem. És innen... Oh my god. Mi bomba? Fejezd már be. Oh my... Ne. Júj. Aha. Jaj. Sebezes a keci. Nem tudok menni. Hát ezzel én nem tudom mit kezdeni. Hopp. Meddig sebzel még te kis cigány? Vígőrfaj. Mi bamba? Mi az a végül? Hát nem tudom. Oldi vígőrfaj. Hopp. Mindjárt megdörlök. De ez a rohadt nagy, vagy mi a geci. Szóval ez a nénye nem akar meghalni, és már majdnem 20 perce megy a vidi. Oldi vígőr. Mert nem úgy hívják. De, köszönöm. Ugye a Holly az a szent, szóval ő szent vígőr. De hát a Stranger Thingsben nem szent, hanem Holly. Igen, de magyarul a Holly az a szent. Wow. Holly Bibli. Szent Biblia. De ez Veler, nem Bibl. Tudom, de most akkor ő... Takarodj innen, te cigány! Mit akarsz? Nem, hanem az a kurva nagy. Innen el tudom élni, nem szólt. Azt hittem nem jön ideig, de sajnos. De. Meg? Megszarok egyet. Megszarok, gyerekek! Ezt miért kellett most beleizélni?
Na, jaj, közben. Amúgy bocsi, csak a bátyám itt hülyéskedett, mert. Na, közben megnyertem a versenyt, mert megöltem a nagyit, és kicsit sebezve is lett. A rózsaszín a kedvenc színem. Na, ezzel jó lesz vezetni. Hú, de fú, hogy izéltem, amikor ez nem is homok, hanem út, köves út. Levittem. Na hát, akkor köszönöm is, hogy itt voltatok velem ebbe a videóba is. Remélem tetszeni fog. Holnap pedig hozom nektek a Tokaboka új sorinak a part egy első részét. Na puszi nektek, sziasztok!